előrébb a kantárszáron. Úgy, sarkad, nyom le, vetjem a kengyelből a lábadat. Nagyon bent van a lábad a kengyelben. Úgy, tessék ütemesen, nézzél előre és lovagolj, lovagolj. Ló fejével próbálj gondolkodni, kérdezned kell a lónak a következő lépését, hogy mit fog cselekedni. Úgy, előre néző tekintet, mindig csak a fele figyelek. Soha nem a földet leszem. Jó, pont ezt akartam mondani, hogy akarok oda menni és részletre végre elhozni. Jó, csapdát nézek előre és figyelek. A lovasnak kell látni, hova megy. A ló majd lenéz, nem baj, ne veszek észre rá, nagyon nagy. Amikor mondtam, és engedtél, olyan szépen odafigyelt a ló. Próbált hajlítani, és abból a hajlításból oda kerülni. Előre néz, ugye? Sarkát kéjjel lenyomja. Szandra húzza ki magát, talpátjába kell, ahogy húzattam, tessék, vezeti, kimegy a szélére. Nézzél előre, hova akarsz menni? Jössz be középre. Ahogy mutattam, csapkod meg a kantár szárral. Fogd egy kézbe és úgy, csizmáddal is, bátor legyél, kettek, csukogsz, harapsz, mindent csinálsz. Ügyes vagy, sarkad lenyomod, kengyelből kiebb a lábadat. Úgy, tessék figyelni, gyerekek, itt a hátam mögött egész lovarda üres. Itt a hátam mögött senki nincsen, ez a tanulók. Nagyon szép, jó, Alexandra, nagyon jól áttartások, megnyitod jönnek közben. Megnyitod szépen közben. Nem bírtam megtudni. Dori, ne egyszer kilőtt vele, fogadba szokott. Kezedet tolni az abla iránt, de itt a kettő között mertek tartani, nem baj, abban itt vagyok. Nem ezért picit sokat. Campo de Nello. Érzik a pofája? Nagyon jó. Franci jön ide. Többieket és indultunk a nagykörön, ügyeknek, sarok mélyre. Úgy együtt puhán. Megjönni a járóiskolába, hármasba. Előre néztek, csak előre. Iskolából van. Jól, akkor neked nem kell? Béráltuk az indulni, 58-60 km. Megféljük. Bele kengyelbe Hella, vezeted még előre, hol mennek az ő ilyen? Állj bele kengyelbe Hella, tartod magad, majd szólodba visszaüvet. Állj bele és maradj itt, irány, kifele. Kengyelből van egy. Ne dobáld magad, előre nézel, nem a földet, irányítod és hagyod élni. Nézzél előre, Anett! Engem nézel, kezemet fönn magasan. Úgy, közben látod, hova akarsz menni, kezemet nézed. Nem kapod, nyugodt legyél, csak ülsz a fenekeden. Ügyes, előre is nézzél most már, mert tovább. Hella! Van, te nem volt semmi. Na jó volt. Jobban elfáradtam, mint oda. Jó van, figyelj, de akkor csörög rá, amikor ide szedtél az almat. Ez egy gyerekkel úgy végére, mert egyébként a gyerekkel berolgottál. Hát ide a tanyának a bekötött járnak. Erre vágta. Ne gyere be a homok. Köszönöm, fia. Vágta. Úgy. Talál a kengyelbe, van egy ügyet. Marad kengyel nélkül. Hella beleáll és úgy maradj.
előre néz, engem néz a kezemet itt fönn, és irányít, kezemet néz itt fönn magasan. Úgy, előre néz, kezemet nézi, úgy, megy tovább, kezemet nézi, és tovább, csizma, tatám, ne ilyen fekessen, kezében ne igazta magát. Leül a fenekére, engedés, csizma, kengyelből, csizma, irányít, ne dobja hagyat magát, vonja. Ha lovasok figyelem, akkor megvan mindenki. Van egy olyan talán sűrűjébe, ide tögébe. Ne találj, nem kell pánikolni. Nagyon jó gyakorlat, most nagyon szép volt a stílus is ráadásul. Tessék lehet a Helna, vagy te is gyere. Ne maradjál, állj bele kengyelbe, velegesd meg. Nagyon jó, pár hátul, megtart. Gyerekek, nézzél rám, Anna, oda megy, oda forduljon rá a másik oldalt. De én már menjek kifele. Menjek ki, ne egymás neki hátál erre, gyerekek. Menjél, térjére. Legyen majd egyszer. Előbb meg, nagyon rátóztat, nem kelljen rálökni. Tartsd meg és ugrasd át. Menjél rátóztat jobban, mint kellett volna. Jó, átvett a másik kézre. Vál hátul, sarok mélyen. Tatám. Akadályt nézed. Között.